Ez az, gyerekek. Ezt a pecát nézzétek, mit sikerült fognom. 3 gyönyörű hal. Ő az egyik. 3 kapásom volt az éjszaka. És ilyen halak. Gyönyörű, szép. Olyan feketék, sötétek a hátuk. Igazi csatornapontyok. És egy igazi exotikum. Ezt nézzétek. Ezt a mintát. Hihetetlen. Olyan ritka itt a csatornán. Gyönyörű. És a banda megy. Ide nézzetek. Milyen halak. Hú, nagyon boldog vagyok. Ritkák az ilyen pecák. Nagyon szép. Úgyhogy gyorsan levideózom őket, és mennek vissza.